reggel felmentünk a faluba, hogy veszünk csukot, levesfőzni, vagy elmentünk, akkor ottan leittuk magunkat annyira, hogy ott össze is verekedtünk. És Isten nélkül éltünk, bántottuk egymást, pedig 10 gyermeket neveltem fel az én drága férjemmel, és jót, rosszat, de inkább több rosszat. Nagyon sokat megvertük egymást. Hát még nagyon bűnösök voltunk, drága testvéreim, mert feleségem is, én is a kocsmába éltünk. Megvettük azt a tyukot, hogy főzünk a gyerekeknek ebédet vasárnapra, és akkor nem azon iparkodtunk mint, hogy jöjjünk haza a gyermekeknek főzzünk, hanem azon iparkodtunk, hogy ígyuk teli magunkat, és persze a tyukot ott az árakba ott hagytuk. Budapestre jártam dolgozni a 43-as népítői vállalatnál, és jöttem hazafele. Jól emlékszek rá, akkor volt, ezt danolták, lefogták a vonatról, hogy ajaj, fekete vonat. De miért danolták, drága testvéreim? Azért, mert az fekete volt az a vonat. Mert verekedtünk, folyt a vér, annyira verekedtünk, drága testvéreim, abban benne voltam én is. Debreceni cigányokkal verekedtünk, drága testvéreim. És tudjátok mit? Nem kell már verekednem. Szabad vagyok, mert a drága Úr Jézus Krisztus megszabadított. Adott nekem szabadulást, és megmosott az ő drága vérébe. Ezért van nekünk örömünk. És ennek örülök, hogy nem a képfényben látni fognak engem és az uszkai cigányokat, hanem Isten országát hirdetve, békességbe, örömbe, boldogságba. Most el fogok nektek énekelni egy éneket a kislányommal, hogy mindent Jézus Krisztusban tegyetek. Szeretettel köszöntöm ide volna egy kis bizonságtételem, szeretném, hogyha megtett zenének hallgatni. Én nagyon bűnbe éltem, és nagyon bűnös voltam. Én tőlem már bűnösebb a világon nem volt, én úgy éreztem magam. Volt nekem mindenem, de nem igazán volt, hanem csalásomból volt, és kártyavetésemből volt, mert vetettem a lányoknak a kártyát, a fiúknak a kártyát, asszonyoknak férfit csináltam, nőknek pedig férfit csináltam. De hát, itt én ebbe bűnbe éltem. Nekem volt 7 gyerekem van, és él most is. A férjem meghalt fiatalon, és ezt el kellett tartanom. Nagyon rossz világban éltünk ezelőtt, hiszen most aranyvilág van, ahhoz képest, ami ezelőtt. Mert most mindenkinek megvan a lehetősége, és megvan a megélhetőség, de akkor nem volt. Még a legnagyobb gazdálkodó embernek sem volt, hogy mit egyen és mit főzzön. Én így ezzel foglalkoztam, ezzel a kártyavetéssel, s ha annyi volt is annak a Jánnak, ellopta az anyjától, nekem adta. Ha annyi volt annak a fiúnak, az anyjának, szeretette egy Jánt, ellopta, nekem adta. Ha volt 70 darab tyúkja, én nem adtam neki belőle 5-6-ot, mert én ott voltam, a sötétségbe, gazda nélkül. Nem volt senki a világon, és nem volt senki, aki felvilágítson engemet, hogy én a bűnbe járok. És rám nehezedett a bűn, és nagy cigarettás voltam, 2 doboz cigaretta, kicsi volt egy nap. Jézus Krisztus azt is elvette tőlem. Még helybe-hóba. Volt olyankor egy hónapban megittam egy 3 centes kis vegyes pálinkát,
Azt is elvette tőlem az Orientus. Veszekedős voltam, verekedős voltam, mindent elvágott tőlem, a mindenható jóatyám. És ettől a nagy bűnöktől megszabadultam, legyen dicsőség neki, az Úrnak, hogy megszabadított. Ezt akartam elmondani a testvérem. És Gizela néni, hadd kérdezzek, hogy azóta mennyire boldog Gizela néni, vagy mennyire nem? Hát most már vagyok boldog. Mondom, hogy akkor nem voltam a sok pénznek boldog, mert tömök számba csaltam. Ez az igazság. És most, ha 100 forintom van, több hasznát teszem, mert boldog vagyok vele, és a szívem megkönnyebbül, és még a tanács elnökünkje úgy veszem, mint azok előtt. Szeret, ölel engemet, voltam neki kapálni, málészedni, fizette jó napszámomat, és örült, ölelt engem, hogy jaj, hát maga Gizella néni drága, így megtélt, így megjavult, hát magát nem lehet elbeszélni, milyen drága maga. És azóta szívem megvan, könnyebbülve, és élek most már. Nagyon ittas volt, nagyon részeges volt. És fiatalon hozzámentem, mert szerettem őtet, és akkor ő engem nagyon ütött, vágott. 4 gyermekem volt, nagyon éhezett a gyermekem, mert az én férjem minden fizetését megivott. És mentem a faluba, hogy már nem bírom nézni a gyermekemnek az éhségét, és azt mondtam a faluba, elmentem a magyarasszonynál, és azt mondtam, hogy tessék adni nekem egy kis kolompét, vagy faszújt, vagy akármit, mert még máma nem evett a gyermekem. Jó van, Magdikám, hát nem főztél? Nem, mert nincsen. Ma a férjem megitta, és akkor adott, és hazamentem, főztem. Siettem hamar, hogy főzzek kifele, hogy a gyermekemnek adjak enni, de alig vettem le a fazikat a főtőről, már szaladt a kislányom, anyukám, siessék, dugjad elfele, mert jön apukám. És én meg azonnal tettem el, alig vártam, hogy az én férjem aludjon el, vagy menjen el valahova, hogy adjak enni a gyermekemnek. Úgy tele van a szívem, hogy nem az a fél, nem az a gyermek, aki szalad, hogy mamám, gyere, ma anyut megöl az én apukám, hanem most dicsérünk az Urat, az én férjemmel is. És ezért áldom az Urat, hogy életet adott a mi életünkben. Uram, kérlek tégedet, hogy a további időkben is, életem hátralevő idejében, te legyél, drága, szerelmes fiú, hogy csak reád figyelhessek. Mert azóta tudom, hogy mi az élet, amióta te élsz az én lakásomban, az én szívemben. Dicsérlek, Jézus Krisztus. Amen. Most már könnyebben tudunk beszélgetni? Arra kérem, mutassa meg ezt a szekrényt. Hiszem ez a lakás büszkesége. Hát ezért is Istennek adok hálát, hogy úgy szeretett bennünket, hogy ezzel a csodálatos szekrény sorral megáldott bennünket. Hát ebbe ágynemű tartó, ágynemű és
többi ruhák, még vannak üresek is, amiben még Mi fog ide kerülni? ezút hát csak ágynemű dolgot szeretnénk a felső sorokban végig. Még ez is üres. Ez a ruhás szekrényünk. Ebben vannak azok a ruhák, amikben el szoktunk menni Isten tiszteletre, vagy föl a faluba, vagy boltba, mert olyan csodálatosan megváltoztatta az Úr az életemet, hogy abba a ruhában még itthon vagyok, már nem megyek el a boltba. Ezek előtt úgy volt, hogy ezt eleinte volt egy rud, felszegelve a falhoz, belevervel, és arra volt felrakva a ruháink. Nem volt szekrényünk, a későbbi időben volt szekrényünk, de szóval meg se közelítette eztet, amit az Úr adott. Mert csodálatos a mi drága Istenünk, hogy megsegített bennünket, életet adott, és megváltozott a mi életünk teljesen, úgy anyagiba, mint más életekben, mert az Úr Jézus él a lakásunkban, és azt a pénzt, amit a kocsmára költöttem, a szórakozásokra költöttem, azt most olyanba fektessük be, hogy az meglátható legyen, hogy a megtérés szükséges nekünk, nem csak az életünkben, hanem a környezetünkben is, hogy éljen az az ige, hogy a régiek elmúltak, és újjá lett minden az életünkben. Egy szoba konyhánk volt, földes, vályogfal volt, nedves, szóval teljesen egészségtelen volt, és megvolt a lehetőség, fordultunk a tanácsvezetőnkhöz, és segítséget nyújtottak abba, hogy mind C1-es lakást építsünk. Maga az Úr kevesen lette a C-lakást, mivel 4 gyermek és 2 kislány, ugye, hogy egy szobába aludjunk, mink szülők a gyermekekkel, így kibővítettük ezt a C-lakást, más még aludt, de én már a homokot szórtam kifelé, és hordtuk a téglát, dolgoztunk. Mennyibe került ez a szép szekrénysor? 30.031 forint pontosan. Ezt készpénzzel fizették ki? Nem, ilyen ifjúsági takarék. Tehát ez tulajdonképpen az OTP segítsége. Igen. Mit ért azon, hogy az Isten segítette ehhez? Azt értem belőle, hogy addig is segített volna az OTP, még hitetlen voltam, de bele sem mertünk kezdeni. Én belemertem volna kezdeni azért is, hogy legyen miből innom, és a feleségem nem ment bele ilyen dolgokba, mert az italnak áldoztam, aminek a jele az lett, hogy félvesémet el kellett távolítani. Amim csak volt, ha 10 forintom volt és egy kenyér kelletett, felmentem a kenyeret várni, de nem kenyeret vettem, hanem azt megittem. És ez miatt nem mertünk belevágni, és amikor megismertük a csodálatos Jézus Krisztust, amikor megtalálhatott bennünket, akkor elkezdtünk gondolkodni, hogy ez így nem jó van. Mert nagyon fontos az, hogy a férj és a feleség békességben és szeretetben éljenek, hogy mindent megbeszélve, cselekedve, mert azok előtt semmit. Azt mondtam, fogba szád, mi között hozzá, te dolgozol? És más nem tudtam mit mondani, azért is, hogy csak, ha volt pénzünk. Összevesztünk, összemarakodtunk, hogy akkor én egész nap arra mentem, amerre csak akartam, mert félt utánam jönni, hogy kikap. És így értelmezem hozzá, hogy Isten segítsége, mert amikor őt megismertük, ez az élet megfordult, és legkisebbet megbeszélve, jó lesz drága, és legyen hála Istennek azóta, nem hogy ne beszélnünk meg a legkisebbet is, egy fene szó nincsen a lakásunkban. Egy pillanatra megzavarnám a munkájába. Milyen itt a cigány hívő munkatársakkal a kapcsolatok? Nagyon jó velük dolgozni, hogyha véletlen mérgesek vagyunk, elkáromkodjuk magunkat, és akkor hitre térítenek, imádkoznak értünk, hogy bocsássa meg az Úr Jézus, a sárkányt elkergetik tőlünk, hogy ne menjünk a bűnös útra, nagyon jó velük dolgozni.
Úgy tudom, hogy ön itt a Hazafias Népfrontnak az elnöke, Uszkán, ezen kívül pedig brigádvezető is a termelő szövetkezetben. Ön tehát gondolom jól ismeri az uszkai cigányokat és azok között is a hívőket. Mi róluk a véleménye? Már ugye a TSZ-be beléptünk, hát itt nagy cigány csoport van, szóval család van. Hát akkor bizony nem egyszerű dolgok voltak, mint már abban a nehéz 60-as években, és bizony hát nem nagyon volt nekik még mit kajálni sem, dolgozni kellett. Dolgoztak is ezek. Mindig ebben nem volt különös probléma. Na most... Mivel volt a probléma? Hát a probléma ott volt, hogy fizetni nem nagyon tudtunk. És ugye hát szóval nem volt mindig kaja, és bizony... Hát adtam neki egy kenyere szalonnát, és jól laktak, és úgy mentek dolgozni. Még ugye abban az idejében volt olyan cigányunk is, aki még lopott is, meg stb. Máma már, ez már nincsen. Máma már munkára is, hát szóval én azt mondhatom csak, hogy abban az időben, mikor azt már kezdtünk fizetni és dolgoztak, hogy ütőképes emberekké váltak. És mitől volt ez a változás? Ez a változás, ez hozta ez az életkörülmény nekiek. Szóval ez a termelő szövetkezet, mitől kezdve ezek az emberek aztán itt ebbe a szektába beléptek, azóta aztán, hát itt volt olyan, egy Kovács Árpád nevű gyerek, hogy a magyar embereket is megverte szabályosan. És azóta kérem szépen, hát olyan vallásos ember lett és olyan izélet, hogy szinte hát megáll az embernek az esze, hogy értek ezek az emberek ide. És hát ezt azt mondhatom, hogy ezen a kopaszon keresztül a hit, vagy miatta nekiek, régen ezek az emberek ittak, most isznak? Rendesen, de úgy ittak, hogy még a rendőröktől se féltek. És most isznak? Valamikor esetleg, hogyha már mondjuk én segédrendőr is vagyok már, nem tudom hány éve, 30 éve biztosan, és meg van nekem itt egy haverom, hát ha felléptünk, akkor esetleg leálltak, de másképpen ezek még ezért is végighajtogatták az utcán a magyarokat. A rendőrtől se félt. Most ezek azóta kaulán kívül, nekem van ugyan egy jó pár munkásom belőle, de ez kaulán kívül kérem szépen, abba a téli időben a trágyát hordták, vagy valami kocsival az udvarokról. Ezek kérem szépen, egy kaulán kívül, vagy egy kávén kívül nem isznak egyebet. Hát én 22 éve vagyok brigádvezető, házról házra jártam, még mai napig is, de most már be lehet menni nála, és le lehet ülni, ott fotelok vannak, kérem. Szóval ezt el kell fogadni. Most ezt aztán milyen szekta, vagy hogy adják neki, ezt nem tudom. Szóval ezek a házak viszont állami segítséggel, OTP hitelből épültek. Ezek a házak, kérem szépen, ezek valamikor itt lenlaktak, nevezzük egy ilyen sikátorba. És ezek a házak most a 70-es árvíz alkalmával akkor lettek ide ezeknek, szóval... Tehát állami segítséggel lettek ezek a házak, hogy és lehet ezt az, törlesztik. Ön szerint hogy lehet az, hogy a magatartásukban a változás mégsem az állami hitel az új ház adta, hanem ez a szekta? Hát ezt nem tudom megmondani, ide tessék figyelni, mert én azért megint azt mondom, hogy ha már ez mindegy, hogy hova kerül, mint hogy a rádióban mondtam ezt. Szóval ezen én is el voltam gondolkozva, és mondjuk ezt a kopaszt ösmerve kis gyerekkorom óta. És hogy ez is hogy tudott így, és hogy tudta ezeket az embereket így átalakítani, ezen... Hát ön nem tudja ennek a módszerét. Ezt már kérdeztem tőle, így beszélgettünk. És úgy próbálta úgy megmagyarázni, hogy Jenőkém, nekem csak úgy mondd meg őszintén, hogy hát szóval körülbelül, hát szóval érted, mi az, ami neked? Mert én ennek bizonyos fokig az anyagi oldalát láttam, egy bizonyos fokig. És az, hogy a Kopasz Jenő hogy foglalkozik, hogy beszél ezekkel az emberekkel, ön nem látta még? Hát az aztán ide tessék figyelni, az megint olyan dolog, hogy hát most, ugye őszintén mondjam, megmondom őszintén. Igen. Nekem egy nagyon jó haverom volt az a Kopasz mindig, még mai napig is. De az azt mondja annak a bandi cigánynak, hogy bandi bátyám te, Jóskám te, a másik te, vagy annak a kis gyerekeknek. Hát szóval ezt valami... Ön ezt nem tudná megcsinálni? Meg kéne próbálni, de nehezen menne, szóval... Akkor mondd az úr a szolgának, eredj el az utakra, a sövényekhez, és kényszeríts bejönni mindenkit, hogy megterjék az én házam, mert mondom néktek, hogy senki azok közül, a hivatalos férfiak közül meg nem kóstolja az én vacsorámat. Hallottad? Emlékezzetek vissza, hogy amikor Isten kegyelméből Isten küldött nem csak engem, másokat is ide, akkor valóban úgy kellett kényszeríteni, elmenni a szomszédhoz,
A szomszéddal elmentünk a másik szomszédhoz, gyere imaházba. Nem szeretném, nem tudom, hát nem megyek én, hát nem is tudom. De szeretettel, gyere el. Az Úr ott van, nagyon jó ott lenni. És amikor eljött és meghallotta az Isten drága ígéjét, hogy a szegényeknek az evangélium hirdetetik, és pontosan a sövények mellől hívogat az Úr. Olyan jól esik visszaemlékezni ezekbe a drága percekbe, azokra az arcokra, aki először így jött be az imaházba, és amikor megszabadult a lelke a sok-sok mindentől, látta, hogy van szeretet ott, ahol az Úr megjelent, akkor kinyílt a szíve, és boldog örömmel mondta, én is szeretnék Jézusé lenni. Hivatalos emberek, amikor megkérdeztek, tessék mondani, mégis mi volt az, vagy mi az, amivel tetszett közeledni Kopasz úr a barna bőrűek felé? Mondom, semmi. Na, mi az a módszer mégis, mondták. Mondtam, csak szeretet. Csak a szeretet. Nincs más, csak a szeretet. És a szeretet úgy van az ígébe írva, Jézus Krisztus. Ha ezt a szívedbe fogadtad, menj el a sövényekhez, menj el az útkereszteződésekhez, nem agaddal törődj, hogy vajon mit mondanak, vajon nekem jól esik, vagy nem. Alázattal mondom, olyan jól esik, este 6 óra, 7 órakor kimenni sok-sok kilométerre a sövények mellé. És most nagyon határozottan mondom, szolgálatom befejezése előtt 2-3 mondattal. Jaj néked, ha nem veszed észre azokat, akik a sövények mellett jajgatnak. Most neked mondom, légy barnabőrű vagy tanult emberi. Jaj néked, ha nem hallod azoknak sírását a sövények mellett, ha nem látod meg a szegény embert, akinek pont Jézusra van szüksége, ha nem látod meg a síró embert, akinek le kell törölni a könnyét. Jaj néked! A sötétségben eltűzoltunk, a nem lesz reggel haza nem jutunk. Megütött szikla, hol vagy hol fakad, áldott sebéből üdítő patak. A sivatagban visszomjan leszünk, ha te élő vizet nem adsz nekünk. Régi ajtó, de felnyitott szabad, átjutni rajtad búvon mikor szabad. Istenhez vágyunk, ő is vár ránk, nyissa ki hát bőrgető imádunk. Szólíts meg engem a te utadra, és ne hagyd el félni halott Halleluja, Jézus! Ó, Jézus itt van köztünk. Én érzem az ő jelenlését, és én tudom, hogy ti is érzitek. Halleluja! Halleluja! Nagyon jó az Úr Jézus jelenlétében lenni. Testvéreim, olyan boldog vagyok, hogy megyek az üzletbe, és az én drága főnököm is halleluja, az Úr gyermeke, és ő azért fogadott bennünket oda, hogy hívők vagyunk. És azt mondta, hogy ő már tele van a világiakkal, mert isznak, elég a kenyér, és mindig megy a tanácsra a jelentés, és dicsőség az Úrnak, szólnak mellett vagyunk kengyelen, és mindenki szeret bennünket. Nem nézik azt, hogy cigányok vagyunk, nem nézik azt, hogy barna bőrűek vagyunk. Mi annyi sok puszit kapunk, hogy dicsőség az Úrnak. Dicsőség! Isten azt akarja, hogy lásd meg, hogy önálló nélkül, ha vagyonod van, ha szegény vagy, ha záruk partról jöttél, nála nélkül nincs élet. Így történt az én életemben, mint szegénynek. Aztán hallottuk a gazdagot, aztán hallottuk ezt a méltóságra emelt embert, aki más is, a környező, a város, Kapernaum is mindenki becsült, és mert ez egy nagyon rendes család. Egyszer beköszönt a szomorúság, a gyermeke betegédes. Az apa nagyon keserves, sír, nagyon szomorú, és Jézus arra gondolt, ez is olyan, mint a többi. Ez is olyan, mint aki körülvett, aki csak a csodákat várják, hinni nem hisznek. Az Isten fia nem csak a csodákért jött, hogy csodákat tegyen az embereknek, hanem megváltsa és megajándékozza örök életet. De már erre nem volt szükség. Az akkori nép, ha nem látott csodát, akkor nem hittek Jézusban. De ebbe belelátott az Úr. Ebbe az apába belelátott, és nem is olyan komolyan, nem is olyan fogadtatásban részesítette, csak annyit mondott, hogy a te fiad, fiad nem fog meghalni. Ez az ember megváltozott. Ha nyitva van a szíved, akkor az Isten meg akarja tölteni. Mindegy, honnan jöttél, mindegy, hogy milyen bűröd, mi a bűröd színe,
a senki, a semmit közé jött el Uszkába. Ez a szabadító. Az igét sokat nem olvasom, mert nagyon egy kicsit restellem, tétosztályomon, és alig tudok olvasni. Én nagyon egy réteges ember voltam. Tatabányán dolgoztam, és minden keresetemet, amit csak kerestem, mindent megittam. Mikor hazaértem, itt hol 6 család váltad, az 6 gyermekem, üres zsebbel, üres bőröndel, és várták haza az apukát. Én így éltem 32 évig. 32 évig így élt a családom, téntlünk, lentünk, nem kell sokat mondani, sokat magyarázni, mikor egy apa minden pénzét megiszik, hogy milyen élet maradó. Nem kell mondani, hogy látszott a gyermekeim életén, látszott a feleségemen, látszott az összes családon, hogy ide nem jön haza semmit. Volt olyan alkalom, mikor megérkeztem, aztán leszálltam a buszról, mint aki jól végezte magát, a dolgát, a bőröndöt a fejem alá, és az árokba, hóba lefeküdtem és aludtam. És a család várt hazafele. Várt, hogy mikor jön be az apuka, 10 nap után. Aztán a feleségem kinézett, és látta, hogy valami barna az árokba fekszik. Aztán kijön, és lássa, hogy hát én érkeztem haza. Aztán mikor bementem, bevitt, kiózanodtam, már hiába voltam. Jajgatás, hiába voltam. Bánás, üres voltak a zsebek, talán 5-6 forint, mikor 4,5-5 ezer, 6 ezer forintot kerestem. Ilyen ember voltam. Ezt azért mondom el, hogy ezt a munkát, amit Uszkába tett Isten, ezt nem tudja más megtenni. Nincs olyan ember a földön. Mindegy, hogy milyen beosztása van, mindegy, hogy meddig jutott a tudománnyal, de ahol nem lett volna ereje, hogy a Jóska kezéből kivegye sörös pohár. Az én feleségem mindig imádkozott. Uram, mentsd meg az én szévemet. Te látod, mennyit szenved. Látod, milyen a mi életünk. És Isten hallgatta mindig az én kérdését. És ha csak tehettem, minden gyülekezetkor megvertem, hogy nem mehetsz oda, nem leszek szívé. Én aztán egy este a kocsmáról eszembe jutott. Na most várjál, mert elkaplak, meglátom, hogy mi lesz. Hol jársz te mindig, mikor annyira vágyol, hogy én akárhogy megvellek, nem tudod ott hagyni. Mégis mentsz, vállalod a szenvedélyt. Aztán odaállottam az ajtóba, avvada, gondolhatta, ide többet kopasz testvér, nem tesz a lábát. Én a Nagybartával összefaragom a kerekeket, aztán nem lesz többet kedve, hogy Uszkába még egyszer eljöjjön. Aztán a Nagybartát lározottam a gyülekezet, hát ajtajában, és hallgatottam. És az én feleségem. Köszönöm, Úr Jézus, hogy itt vagy. Aztán éreztem, hogy nekem oda be kellett. És most ennek az asszonynak Isten letűrte könnyeket a szeméből. Az Úr egy ígén keresztül megszólított, illetve igazítást adott, hogy menjek el a sövények mellé. Na most ezt úgy kaptam, hogy ígét olvastam, és pont ezt az ígét, amikben ez benne van, és ott az ígében az van, hogy és kényszeríts beljönni mindenkit, hogy megteljék az én házam, és a sövények alatt a cigányokat értettem, hisz mindenki tudja, hogy a cigányok nagyon szeretnek az árokpartokon és olyan helyeken hát lenni, ahol más nem szívesen ül le, például egy kocsma elé a járdára vagy a lépcsőre. És az elhivatás, ami bennem végbe ment, az ígének olyan hatása volt rajtam és bennem, hogy egy epizódot el kell mondanom. Nyíregyházáról jöttem haza autóval, és nagyon csodálatos volt, mert a Szentlélek mondta belül, de nagyon határozottan, hogy menj a cigányokhoz. És aztán meg is mondta az egyik községnek a nevét, és az történt, hogy hát elég késő volt már az idő ahhoz, hogy már majdnem lement a nap, és még jó messze voltam Kölcséhez,
hogy hát most még ezután menjek. És amikor hazajöttem, akkor mondtam aranyos feleségemnek, hogy anyuci mit mondott a Szentlélek nekem, hogy menjek a cigányokhoz, és akkor azt mondta, hogy apuka, most mondd el először, amiért oda voltál, ugye ami a témánk volt, hivatalos dolgaink, és majd utána, és a gyermekről is beszélj, mert a fiunk ott tanult, és akkor az történt, hogy a Szentlélek megint mondta, amikor közben feleségemnek mondtam el a napi dolgokat, hogy aki jobban szereti atyát, anyját, fitestvérét, nőtestvérét, mint nem engem, nem méltó én hozzám. És azt rögtön felálltam és mondtam Ancikának, hogy anya, megint mondta az Úr, hogy mennem kell, majd utána elmesélek minden neked. És el kellett mennem, és akkor este 14-en adták át szívüket Úr Jézusnak, és ezek közül 8 vagy 9 most is él, és ennek már egy olyan 10-9, nem tudom pontosan az évet, amikor a nap is volt. Hát valóban nagyon nagy kincset, aranybányát találtunk az uszkai gyerekekben, a többi gyerekekben is, és ez az aranybánya olyan, mint pontosan az aranybányászás, hogy iszappal együtt jött. És ezt az iszapot folyamatosan kell róluk leszedni. Azért az az évszázados, hagyományos nem törődömség, felelőtlenség azért rajtuk volt, és ezt kell csiszolni, és ez mindig folyamatos. De például ízlésre tanítani őket, hogy nem mindegy, hogy később meg, hogy milyen ruhát veszek magamra, a színhez passzol együtt. Tehát ilyen kis apró dolgokra is kitérünk. Egy éneket, ha tanulunk, tehát maga szoprán hangot, vezérhangot eléneklem, ők már egyből a tercet éneklik hozzá. Ez is egy adottsága, amit magukkal hoztak, és ezt fejleszteni kell. És ezt nagyon nagy kár lett volna, hogyha ez ott maradt volna, csak úgy a sárba, pocsolyába összetaposva. Tehát ez egy olyan érték szerintem az állam részére is, hogy ezek a gyerekek, ha megnőlnek, ezekből lesz valami. Tehát ezekkel lehet kezdeni. Ezek már nem fognak az utcán csavarogni majd, és nem beszélve a munkára nevelésről, hogy tudják azt, hogy az ő feladatuk most a tanulás. Sőt, azt is megérti, hogy mi a jó és mi a rossz, el tudja választani. Látja azt, hogy a lopás, a hazugság, a csalás, ez egy olyan erkölcsi norma, ami hát a társadalmunkban is lényeges az, hogy már egy gyerek úgy éljen, hogy az majd később valóban egy hasznos állampolgárrá váljék. Tessék parancsolni! Egy pillanatra megkérném, hogy munkáját szakítsa félbe. Hogyan tudja összeegyeztetni az itteni munkáját, a kereskedői munkáját a lelkészi tevékenységével? Nagyon jól. Ez az életnek a realitása. És hát nem lehet a kettőt azért elszakítani, mert az életbe be kell vinni azt a lelki dolgot, amit én életemben tapasztaltam, és sok-sok örömet adott. Én nem voltam mindig ilyen. És hát ha megkérdezett, akkor őszintén. Én azóta nem csapom be a vevőt, mióta az úré vagyok. És így is tud boldogulni kereskedőként? Sőt, sokkal jobban, mert meg tudom becsülni azt, amin van. Uszka, Tiszabecs elég messze van ide, sok kilométer. Az ottani cigányhívők nem tartoznak ezek szerint az önvevő köréhez? Nem, hát ugye jó messze van. Nagyon ritka, amikor véletlen erre jön valaki közülük. Hát üzleti kapcsolatban nem áll velük? Semmilyen kapcsolatban ezekkel. Már úgy értem, hogy üzletiben nem. Csak lelki, hogy így mondjam, csak lelki kapcsolat. Prédikátori tevékenységért kap valamiféle fizetést? Semmilyen fizetés. Egyedül, hogyha Budapestre megyek szolgálni egyszer egy hónapba, vagy Debrecenbe, az úti költséget fizetik, slusz, semmi mást. Ennyit fizetnek a központ, vagyis hát az egyház. De nem is akarok kérni, nem is kell, mert az Úr nekem itt ad, és én meg vagyok elégedve ezzel, és nagyon hálás is vagyok Istennek, és a hivatalos szerveknek, mert nagyon-nagyon jó. A hivatalos szervekkel nem volt emiatt nézeteltérése, hogy ön kereskedő és prédikátor egy személyben? Semmi, sőt, 30 évvel ezelőtt tértem meg, és kb. 10 éve az, amióta hát így ezt a áldott munkát folytatom, amit nagyon komolyan veszek, úgy belül lélekben is, és kívül is. És nem volt nemhogy baj, hanem inkább azt érzem, hogy megbecsülésben van részünk. Igaz, hogy mi is nagyon-nagyon szeretjük a vezetőinket, és nem egy ilyen erőltetett alkalmazkodás, hanem természetesen alkalmazkodunk a vevőhöz is, és a hivatalos szervekhez is, de fordítva is látom ugyanezt, és ez nekem nagyon-nagyon jól esik. Érzik ők azt, ami az én szívemben van az emberek felé.
Én emlékszem rá, hogy ezen a vidéken a sárkunyhókban laktak ezelőtt még 20 évvel vagy 30-al, és most már hála az úrnak szinte nem is tudnék keresni olyan házat. A házuk hát elég szépek. Hát hála az úrnak ugye az államunk ebben nagyon segítette őket, és én nagyon-nagyon örülök. És én pont ezt a kooperációt, ha szabad ezzel a furcsa szóval élnem, örömmel vállalom, noha tudom, hogy Istentől van az egyik oldala ennek a kooperációnak, én a lelki munkát végezném, és hát illetékeseink pedig az anyagit. Ez a község, kérem, ez bizonyos fokig egy 20 évet nem adok neki, szóval elnéptelenedik. Mert a fiatalok azok elmennek, az öregek pedig, hát szóval kihalnak lassan. Na de hát ide helyükre úgy tudom, hogy cigányok költöznek. Vannak már beköltözve itt olyan helyekre, hogy ők ezt a hitnek a javára veszik. Hát én ehhez egyedül gyenge ember vagyok, hogy én ezt ők nekiek megmagyarázzam, vagy meggyőzzem, hogy ezt a társadalomnak a javára billentsük. Én is szoktam szavalni, azt szavalom öntetően, a Zsoli és a szerességet. Én még nagyon kicsi vagyok, én a házban